Én mondtam már a polgármesternek, hogy oda egy WC-t a buszán csinálni kell. Egy WC-t. Oda játszó tér, vagy mi, oda valóban. Még rájön a szarás, mert Jóska, kézen beszélni a buszmegállóba, a bajtékra. Jóska, hogy üljön az utcára, jöjjön szarni. Jóska, bagi. Még a nélkül nekem tartok, hogy hát Jóska, enni kell szarni buszát. Nos, ha még Jóska bagiattás, Jóska. Oda kell, hát hova menjen? Most elmérve sehova se szarni. Vannak házak, de oda egy WC-t építeni. Miért? Jóska, ha már enni kell. Jóska, bagiattás, oda egy látod, hogy WC-t Jóska, oda bármint szarig ott. Tehát most üljön az autó, gyűnne, mennek meg. Jó, a szoba, ez borzasztó, Jóska. Ennyi nem, mert még Jóska, bagiattás, Jóska. Hát Jóska, én épült, Komló, Töfés, Kenderföld, könyvtanú voltam. WC volt, ki volt írva, hogy itt a szarnak temetője, munkás ember pihenője. Bazda pinál, ahol élet, abban is a békét védett. Mondom, hogy bevajaztam.